Szerintem minden anyukának ismerős az, amikor nagyon jól sikerül egy étel, vagy esetleg egy buli, és az összes ételmaradvány a gyermek ruháján köt ki, ami tényleg azt bizonyítja, hogy minden jól sikerült. Na hát a kislányom is ilyen, mert amikor eszik, akkor nem foglalkozik semmi mással, azzal se, hogyha eszi a ruháját, de hát ezzel nincs is baj, én már nem ijedek meg semmilyen ételfoltól, hiszen van nekem itt egy csodaszerem, a Brill Grace, ami elbánik tényleg mindenféle ételfolttal. A mosásnál én a fehérítő mosószerünket és a virágos illatú öblítőnket szoktam használni, ezáltal még fehérebbek lesznek a ruhák, és illatosabbak is, szóval tényleg imádom, és a csodaszerünk tényleg csodákat művel, hiszen kiszedte az összes ételfoltot a ruhákból. Hogyha te is szeretnél egy ilyet, akkor írj nekem üzenetet, vagy egy kommentet, és segítek megrendelni.